Na, csövigyik. Te éppen a kamerával szemben állok, el nem hiszed, hogy szám közben csörögtél meg. Egy kicsit, egy perc, izgulom. Egy percet kérhetek? Mindjárt egy perc. Jöttök egy üdítőt? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special, special. Ellennézést kérek, lehet kezdeni előről? Ez túl mély lett. Na, ez meg túl magas. Got a girl named Sue, she knows just what to do. Got a girl named Sue, she knows just what to do. Jó napot kívánok! A zene az kell, hogy ne vesszünk el, hogy mégse adjuk fel. Péter drága, ez nem jó. Szia, köszönjük szépen. És ne add fel. Jó, köszönöm. Szia. Ne haragudj, hogy ez nem fölülbíráltként, csak annyira gyorsan elküldtük, hogy itt van ez a Leona Lewis dal, azt még megmutatnád nekünk? Köszi. You can take away all my life, I do I need it for. Péter, ne erőltesse ezt az énekesi pályát, mert boldogtalan ember lesz. Itt ül az idő a nyakamon, kifogy az út a lábam alól. Akkor is megyek, ha nem akarod, ha nem kísér senki utamon. Arcom mossa eső és szárítja a szél, az ember mindig jobbat remél. Porból lettem és porrá leszek, félek, hogy a ködbe veszek. Álmodj, királylány! Álmodj, királylány! Ahogyan mesében, úgy békén. Álmodj, királylány! Az is álom volt, hogy éltél. Nekünk is álom volt ma már. Ez egy álom is marad. Úgy adja elő egyébként a dalokat, mintha magyarázna. Mintha folyamatosan a királylánynak is magyarázna, a másiknak is. De nem ez a legrosszabb, hanem a hangja. Akácos út, ha végig megyek rajtad én, eszembe jut egy régi szép emlék. Hát de most jön a lényeg. Igen. Az már nem jön semmi. Hát akkor köszönjük szépen.